És nem hülyézte le magát. Arra gondolok, hogy nem olyan ügyes keretek. Ott? Túlsó felé, hogy itt is van. Ott, hát most ott. Most felhelyezünk egy helikopter végszereléket. Ennek az a lényege, itt van egy nagyon hosszú bevonatos zsinór, ezen le fog feküdni a mederfenékre, és lesz egy boili, egy pop-up-pal, ami remélhetőleg így meg fogja emelni. Ide meg teszünk egy súlyt, 90 g-os olmot, és azért helikopteres végszerelés, mert ez a súly ez így körbe tud forogni rajta, mint egy helikopter propeller, de nem akad belém. Ez már fel is van csalizva. Ja, és egy, ami nagyon érdekes, ezt én készítettem, ez egy úgynevezett D-rig. Így fog feküdni a mederfenéken, és ez a csali meg remélhetőleg így fog himbálózni fölötte. A hal bekapja, én meg kihonszolom a partra. Előkét fogok cserélni. Ez is egy általam készített, ezt meg úgy hívják, a Germán rig. Speciális eszközök, ezért speciális szerszámokra is van szükség. Szedtünk egy hurkot. Ilyen, mindig azt mondják, hogy egy egyszerű hurkot készítünk, de olyan vékony és olyan rossz az ember szeme, alig lehet megcsinálni. Ugye legalábbis nem tudom. Felesleget levágjuk, felfőzünk egy boilit, lestoppereljük egy boili stopperrel, és most ezt valahogy rájátszok ide a Germán rigre.